A Koronás kút az egyik olyan hely a belvárosban, ahol a szomjunkat oldhatjuk a kánikulában, de ihatunk vizet például a Liszt-Ferenc utca elején a tűzcsapról, erre már fel is szerelték azt a szerkezetet, ami alkalmassá teszi a vízvételre, és új ivókút is van a Várfal Parkban. Székesfehérváron összesen 30 ivókút működik ezen a nyáron. A Városgondnokság működtetésében mintegy 30 ivókút van Székesfehérváron, ezeknek a folyamatos karbantartása, működtetése megtörténik. Ezeket szeretném én mindenkinek a figyelmébe ajánlani. Itt a közelben van ugye a Török út, a Liszt-Ferenc utcában a Koronás kút, a Mátyás emlékműnél is van ivókút, és a játszótereken, közparkokban megtalálható ivókutakban ellenőrzött és ivásra alkalmas víz van. A közbiztonsági referens hozzátette, hőség idején lehetőség szerint online vagy időpontfoglalással intézze mindenki a hivatalos ügyeit. Nagyon sok intézménynél, akár a polgármesteri hivatalon, akár más intézménynél, ugye időpontfoglalással lehet az ügyeket intézni, vagy akár online. Most nyilvánvaló, hogy nem mindenki tudja ezt. Aki viszont tudja, az próbálja úgy szervezni az egészségi állapotának megfelelően, hogy akár a délelőtti, kora délelőtti órákban tudja az ügyintézést is folytatni. Kánikulában érdemes figyelni a bőséges folyadékfogyasztásra, a fényvédőkrém, a napszemüveg és a kalap használatára. Valamint fontos, hogy az idősek, a betegek a legnagyobb melegben ne tartózkodjanak a szabadban. A legfontosabb pedig, hogy sose hagyjunk szellőztetés nélküli parkolóautóban gyermeket és állatot.